A 19. század utolsó évében Tesla egy új nagyszabású vállalkozásba kezdett, aminek alapötletét horvátországi és magyarországi látogatása adta meg. A villámokkal kezdett foglalkozni, pontosabban azzal, hogy hogyan lehet óriási nagy szikrákat előállítani, és hogyan lehetne elektromosságot továbbítani drót nélkül. Colorado Springsben hozott létre egy hatalmas laboratóriumot, ugyanis ott volt elegendő mennyiségű áram kísérleteihez. Egy hatalmas méretű Tesla tekercset épített, amiből több tíz méteres szikrák ugrottak ki. Ilyen nagyméretű generátort utána még sok éven keresztül nem épített senki sem. A labor bejáratára, amikor elkészült, Dante Infernójából írtak ki egy rövid szöveget: két belépsz, hagyj fel minden reménnyel. Természetesen azonnal elterjedt a pletyka, hogy olyan berendezés készített, ami egy szempillantás alatt 100 ember tud megölni. Ez igaz is volt, de nem erre készült az óriási Tesla tekercs. Május 19-én érkezett meg Colorado Springsbe, szokásos különbségeinek megfelelően a szállodában 3 osztható szobaszámot kért és napi 18 tiszta törölközőt, mivel betegesen félt a baktériumoktól. A labor a városon kívül épült, legközelebbi szomszédja a süketek és vakok iskolája volt, mondván, hogy így nem zavarja őket a hangos csattogás, ami a kísérletek várható eredménye volt. Teslát nem csak a rádiózás érdekelte ekkor, hanem megpróbált olyan eszközöket készíteni, melyek segítségével elektromos teljesítményt lehet továbbítani. A nyár közepére szerelte össze Colorado Springs-i laborját, és élvezte a száraz, tiszta jó levegőt, ami elengedhetetlen volt a kísérleteihez. Először elektromos méréseket végzett, észrevette, hogy a Föld atmoszférájában a térerősség napszakonként változik, és távoli zivatarok is befolyásolják. A távolodó zivatarok vizsgálata vezette arra az eredményre, hogy egészen nagy távolságból is lehet energiát átvinni, mivel ezeket pontosan tudta érzékelni és mérni. Ez vezette arra az ötletre, hogy drót nélkül is lehet nagyobb távolságokra ilyen módon energiát átvinni. Ezt az elképzelését tovább csiszolta, sőt szabadalmat is nyújtott be rá, azonban ez soha nem terjedt el. Sajnos a mesterséges energiaátviteli kísérletei elején már gondok jelentkeztek, ugyanis a legelső kísérlet sorozatnál, amikor 20-30 méteres szikrákat tudott létrehozni, annyira túlterhelte a város generátorát, hogy az elromlott és kigyulladt. A városra napokig sötétség borult, Teslának pedig saját költségén kellett ezt megjavítatnia. Gyakran érdekes, váratlan eredmények is születtek, egy napon a viszonylag tiszta levegőben kísérletezve észrevette, hogy olyan erős köd keletkezett a nagyméretű laborban, hogy a kezét is alig látta. Bár nem indult el ebben az irányban, de úgy érezte, hogy az effektus segítségével száraz helyeken is öntözni lehetne. Másik érdekes dolog, amit a naplójából ki lehet deríteni, hogy kísérletei közben különös tűzgömbök jelentek meg, és viszonylag lassan mozogtak, általában vízszintes irányban. Ezeket a tűzgömböket gömbvillám néven már ismerték, és Tesla is hallott róluk. Vajon gömbvillámokat állított volna elő Tesla? Ő minden esetre világosan leírja ezt a naplójában, úgy érvelt, lehet, hogy a kezdeti energia nem lenne elég a jelenség állandó ébren tartásához, de az újabb és újabb környező szikrákból állandó energiát kap, és így a jelenség folyamatosan létezhet. Egyik éjszaka, amikor éppen környezeti feszültségméréseket végzett, különös ritmikus jelekre lett figyelmes egy bizonyos frekvencián. Úgy gondolta, hogy távoli csillagoktól kap jeleket, de elképzelhető és valószínűbb, hogy valamelyik rádiócsillag jeleit fogta. Ezen a területen is évtizedekkel előzte meg kortársait, mondhatjuk, hogy a rádiócsillagászat első bátortalan lépéseit tette meg. Hosszú méréseket végzett még, hogy bebizonyosodjon igazáról, amikor ezt nyilvánosságra hozta, természetesen a tudósok azonnal kikeltek ellene, mondván, hogy ez biztos csak mérési hiba, és már megint nem figyelt a méréseire. Ezekből a kellemetlen epizódokból, kisebb-nagyobb szurkálásokból, gyűlölködésekből Tesla lassan megérezte, hogy hiába tesz újabb és újabb felfedezéseket, észrevételeket, kortársai, a kutatók mindig keresik a lehetőséget, hogy nevetségesé tegyék és lejárassák. Amikor végre visszatért újra New York-i laboratóriumába, újságírók hada fogadta. Mindenki azzal volt elfoglalva, hogy vajon valóban földön kívüli jeleket detektálta. Tesla makacsul kitartott állítása mellett, míg természetesen tudós társai kinevették. Újra előjöttek anyagi problémái, pénzre volt szüksége, hogy munkáját folytathassa, így újra Morganhez ment, hogy egy világot átfogó rádióadóvevő rendszert építhessen. Morgannek persze nem beszélt az energiaátviteli rendszeréről, tudta, hogy Morgan nem támogatná azt, hiszen milliókat fektettek be a váltóáramú rendszer és a távvezetéke kiépítésébe, és most egy csapásra használhatatlan lenne ez a rendszer. A továbbiakban a pénzemberek annak sem örültek volna, hogy bárki titokban rácsatlakozhat egy ilyen rendszerre, és ingyen kaphatna energiát. A rádióadó azonban érdekelte Morgant, és 150 ezer dollárt ajánlott fel. De azt mondta, hogy ez az utolsó alkalom, és több pénzzel a továbbiakban nem hajlandó támogatni Teslát.
El is kezdődött a nagy építkezés Long Islanden, ahol megépült az első nagyméretű rádióadótorony. Tesla napjai állandóan pénzszerzéssel, a készülékek tervezésével, kísérletezéssel és kutatómunkával, valamint a kor elitjével való találkozásokkal teltek. Energiamegtakarítási kampányba kezdett, mondván, hogy végesek a föld tartalékai, érdemesebb lenne a szélenergiát is befogni az elektromos áram termelésébe. Edison talán csak megszokásból, de azonnal ellenezni kezdte ezt a tervet, arra hivatkozva, hogy Brazília őserdei legalább 50 ezer évre elegendő tüzelőanyagot biztosítanak. Az állandóan erősödő infláció végzetes gondokat okozott Teslának, mert a Morgan által küldött pénz kevésnek bizonyult a rádióadó megépítésére és befejezésére. Teslának újabb szerencsétlenségére az az építész, aki a magas adótornyot építette, meghalt, egy ismerőse lelőtte. Végül is soha nem tudott annyi pénzt összeszedni, amennyivel sikerült volna befejezni a torony építését, hitelezői állandóan fenyegették, végül mindenét el kellett adnia, hogy legalább a hitelek egy részét visszafizethesse. A nagy álom, a világot behálózó rádióadó csak évtizedekkel később valósult meg, bár nem sok pénz kellett volna már a befejezéséhez, de nem talált olyan bankárt, aki ebben segített volna. Az első világháború idején attól félve, hogy német kémek valamire használhatják, valaki felrobbantotta a tornyot. Így elvágták annak a lehetőségét, hogy valaha is befejezzék ezt a korát messze megelőző tervet. 1915-ben felröppent a hír, hogy Tesla és Edison együtt Nobel-díjat kapnak eddigi munkásságukért, de végül nem kaptak. Ha utólag ezt egyáltalán rekonstruálni lehet, akkor talán azért nem, mert Edison úgy nyilatkozott, ő nem hajlandó Teslával együtt átvenni ezt a díjat. Minden esetre Tesla valóban rászolgált volna erre a díjra, hiszen Marconi 1909-ben Nobel-díjat kapott a drót nélküli távíró kifejlesztésében való munkájáért. Tesla évekkel megelőzte Marconit, és számos olyan alkatrészt tervezett, ami nélkül a rádiózás nem jöhetett volna létre. Tesla sohasem kapott méltó tudományos elismerés munkájáért, és anyagilag sem lett sikeres. Az első világháború idején Tesla egy olyan szerkezeten dolgozott, ami rádióhullámok visszaverésével jelezte volna, ha valami nagyobb test, például egy hajó közeledik. Ez azért volt szükséges, mert a német búvárhajók rendre elsülyeztették az amerikai szállítóhajókat. Kidolgozta a tervet, modellt is készített, ám a katonák nem érdeklődtek a találmány iránt. Sajnos az idő nem Teslának és a hozzá hasonló gyakorlatias embereknek dolgozott, lassan kezdett megjelenni egy olyan kutató-fizikus generáció, aki egyre inkább eltávolodott a hétköznapi élet problémáitól. Tesla elképzelése a gravitációról egészen más volt, mint amit Einstein hirdetett, és mint amit később a fizikusok elfogadtak. Tesla azonban már nem hozta nyilvánosságra, hogy mit is képzel a gravitációról, már tudta előre, hogy nevetségesé tennék. Elutasította Einstein nézeteit a fizikáról, ezért tudta, hogy nem lenne sikere a kutatók körében. Többször hangoztatta, hogy az atomenergia túlságosan veszélyes és nem kontrollálható. Tesla későbbi éveiben sokat dolgozott azért, hogy valamiféle egységes fizikai leírást adjon az elektromágnesességről és a gravitációról. Úgy vélte, hogy az anyag minden formája valami közös ősanyag, megjelenési formája az éter, és ez a teret teljesen kitölti. Azt is állította, hogy a kozmikus sugarak és a rádióhullámok néha gyorsabban mozognak, mint a fény. Tesla a 20-as évek elején még bejelentett néhány érdekes szabadalmat, ilyenek voltak többek között a termomagnetikus motorok, árammérőeszközök, sebességmérőeszközök és nagyfrekvenciás mérőeszközök. Nagyon érdekes találmánya volt a lapát nélküli turbinai szivattyú, amely a folyadékok viszkozitását használta fel arra, hogy vagy motorként, vagy szivattyúként használhassák. Dokumentálhatóan kidolgozott egy különleges sugárfegyvert is, amit 1947-ben az amerikai hadsereg különösen fontosnak nyilvánított. Az utóbbi években ötletét újra feltámasztották, része lett volna az úgynevezett csillagháborús tervnek. 1922-től kezdve már nem adott be új szabadalmat, és részben a világtól visszavonultan élt. Anyagilag helyzete nagyon erősen megrendült, egy olcsó szállodában kellett laknia, egy darabig még volt kutatási lehetősége, még folytatott kísérleteket, a későbbiek során azonban erre már nem tudott pénzt találni. Ezekben az években készíthette el azt a készüléket, aminek segítségével az általa éternek nevezett valamiből energiát vont ki. Amikor a 80. születésnapján megkérdezték, hogy mit tart élete legfontosabb találmányának, a következőt válaszolta. Ez egy újfajta cső és a hozzátartozó apparátus. Már 1896-ban használtam olyan csövet, ami 4 millió voltos feszültségen működött. Később aztán a 18 millió voltot is sikerült elérni, azonban ekkor legyőzhetetlennek tűnő akadályokba ütköztem. Meggyőződtem arról, hogy valami teljesen más típusú csövet kell kifejleszteni ahhoz, hogy ezeket a problémákat leküzdjük. Ez a feladat jóval nehezebbnek bizonyult, mint vártam, de nem elsősorban a cső elkészítésében, hanem a működtetésében.
Éveken keresztül csak lassan haladtam előre, aztán teljes sikert értem el, mert olyan csövet találtam fel, amit nehéz továbbjavítani. Ideálisan egyszerű, nem gyengül az idővel, és bármilyen nagy potenciálon feszültségen működtethető. Egészen nagy áramok is átfolyhatnak rajta, és bármilyen reális szinten belül használható energiátalakításra. Könnyen szabályozható, és ezért nagyon nagy eredményekre számíthatok. Többek között lehetővé teszi, hogy olcsó sugárzó anyagokat állítsunk elő vele bármilyen mennyiségben, és sokkal hatékonyabb lesz, mint az anyagi átalakítása mesterséges sugárzással. Volt egy másik nagyon furcsa meglátása is. Azt állította, hogy különleges nagy vákum segítségével érdekes szokatlan effektusokat tud előidézni. Azt vallotta, hogy nem helyesek az akkori elméletek az elektronról, véleménye szerint, amikor egy elektron elhagyja az elektródot, akkor elképzelhető, hogy töltése nagyobb a szokásosnál. Nehéz utólag megítélni persze, hogy mire gondolt, minden esetre 1977-ig szentségtörésnek számított kimondani azt, hogy az elektron töltésének töredéke vagy többszöröse létezhet egy részecskében. Tesla a II. Világháború kitörése idején újra jelentkezett a hadügyminisztériumnál, hogy 4 találmányát felajánlja, melyek a következőek voltak. Szabad, levegőben halálos energiasugarak keltése. Nagy elektromos feszültségek keltésére szolgáló módszer. Ezt a feszültséget erősítő és továbbfokozó módszerek, és egy újabb módszer, ami rendkívül nagy elektromos tolóerőt gerjesztene. A hadsereg azonban akkor még nem volt kíváncsi Tesla találmányaira, így ezekből akkor nem valósult meg semmi sem. Tesla időskora sajnos egyre újabb és újabb betegségeket hozott elő, és egyre több időt töltött betegágyban. Alvás közben érte az ajtrombózis 1943. január 7-én, semmilyen gyanús körülmény nem találtak, és békésen távozott a Földről. Ha tetszett ez a videó, és szeretnél még hasonló tartalmat látni a csatornán, azt jelezd a like-on megnyomásával. A következő videóban találkozunk, sziasztok!